Elmentek a picsába. Úristen, de finom. Azt a... Jézusom! Nem tudom, mikor ettem utoljára ilyen finom dolgot. És ezek a reakciók a teljes igazságot tükrözik. És hogy honnan rendeltem életem egyik legfinomabb szarvasgombás smashburgerét? Hát Bolton, a Kicsi Zsóból, ahol mindösszesen 3790-ért kaptok egy ilyen trüffeles smashburger, egy ajándék spirálburgonyát, illetve egy 0,33-as üdítőt. És ha még mindig üres lenne a pocakotok, akkor még egy ajándék kakaós palacsintát is, ha beírjátok az étteremnek megjegyzésbe, hogy Bruno. A hambiba került trüffelmajó, bacon, áfonyás hagymalekvár, cheddar sajt, saláta, paradicsom és mézes mustáros dressing. És tényleg nem túlzás azt állítani, hogy életem egyik legfinomabb hamburgere volt, amit ettem. A palacsintáról pedig már ne is beszéljünk, mert én azt hittem, hogy palacsintatérre nekem nem tud senki újat mutatni, de a srácok ezzel is megleptek. Ami szerintem még tök fontos, hogy kiszállítás közben sem nyomodik össze az étel. Szóval, hogyha ebédidőben azon gondolkodsz, hogy mit tegyél, akkor iránya volt és a Kicsi Zsó. Elmentek a picsába, ez nagyon durva.